nagy szája van. Nagyon nagy hal. Üdvözlök mindenkit! Dr. Pulai István vagyok, ezúttal lakhelyemhez közel, Nyugat-Massachusettsben készül ez a film. Immáron több mint 20 éve élek az Amerikai Egyesült Államokban. Szerencsésnek mondhatom magam, mivel közel lakom a Connecticut folyóhoz, ami kiváló életteret biztosít az amerikai nyurgapontyok számára, és azt szeretném bemutatni, hogy miféle praktikákkal próbálom becserkészni kedvenceimet. Sok-sok évi parti pontyhorgászat után stratégiát kellett váltani, mivel amerre a szem ellát, a folyót mindenütt magánterület szegélyezi, onnan horgászni nem lehet, és sajnos a legjobb területeket nem lehetett megközelíteni. Ezért aztán az idei év elején beszereztem egy öreg pontonhajót, amit átalakítottam igényeimnek megfelelően. Most már tökéletesen megfelel pontyhorgászatra, és innentől kezdve nincsen megközelíthetetlen terület. Érdekes világ ez, mivel óriási iparág állt rá a pergető horgászok igényeinek kiszolgálására, de sajnos ezek a csónakok alkalmatlanok a pontyhorgászatra. Mivel húzamosabb ideig tartózkodom egy helyben, nekem kell hely a botoknak, kell hely aludni, kell hely főzni, és ha az időjárás nem ilyen szép, mint most, akkor viszont szükség van védelemre, épp ezért alakítottam ki a hajót ilyenre, amilyen. Épp itt az ideje, hogy a végszerelékek a vízbe kerüljenek. Ezen a vizen zsinórsüllyesztő nélkül horgászni szinte lehetetlenség. Amikor beindul a hajóforgalom, fonott lebegő zsinőrt pillanatok alatt eltépnék a hajócsavarok. Nem egyszer megtörtént már velem, mielőtt nekiálltam a süllyesztőket rendszeresen használni. Az itteni vadvizeken természetes alapanyagú csalogatanyagok váltak be a legjobban. Alapanyagként kétféle
zappelyhet használok. Az egyik egy normális zappehely, a másik pedig egy instant zappehely, ami egy kicsit ragaszt. Tehát ehhez extra attraktánsként egy zacskó Fermentix-et keverek, ami nagyszerűen felturbózza a relatíve íztelen zappelyhet. A Fermentix etetőanyagok közül kizárólag a természetes tejsavas beteinos vált be legjobban, és ha most oda nézünk, ilyenek miatt kell a zsinós süllyesztő. A keverék tapadóságát főtt kukoricadarával állítom be, amihez kis mennyiségű főtt kukoricát, illetve kendermagot keverek, és az eredmény egy viszonylag laza szerkezetű, de összenyomásra jól tapadó és szabályozható keveréket ad, amit vagy ólomra, vagy pedig etetőkosárra nyomok rá. Keményen küzd a barátunk, úgy ahogy szoktak. Ez az, próbálom kontrollálni a halat, amilyen gyorsan csak tudom, mert rengeteg az akadó a víz aljában, tehát amilyen gyorsan csak lehet, próbálom erőteljesen víz közben felhúzni a halat, hogy elkerüljem az akadókat a fenéken, és nagyon jó szolgálatot tesz ez az erős, de rövid bot. Ez az, na jól van, most már egy picit tudom föntebb hozni. Így szépen. A hajón kicsit komplikáltabb az élet, hogy azért nem szeretnék én sem a vízbe kikötni, úgyhogy minden egyes mozdulatra oda kell figyelni, hogy nehogy a hal beráncson, illetve a hullámverés miatt elveszítsem az egyensúlyomat. Kicsit nehezebb, mint a szárazföldön, de azt hiszem megéri. Az erős bottal tökéletes kombinációt képez itt a 40 librás fonott zsinór, mivel segít abban, hogy a víz közelbe hozzam fel a halat, amilyen gyorsan csak tudom, illetve a hajó körül megakadályozzam azt, hogy belakadjon a propellerbe vagy a hajó kiálló részeibe. Lassan közeledik a hal. Itt már aztán annyira nem kell az akadótól félni. Itten nyáron itt még rengeteg hínár volt, tehát ez volt a másik előnye a fonott zsinórnak. Itt át tudtam a halat húzni a folott zsinórral, már majdnem víz felszínén van a hal. De még nem adja föl, de már azért alakul a dolog, szépen lassan. Szép nagy burványokat csinál. Hát azt mondanám, hogy ez már megszokott dolog, mert ezek egyrészt életükben nem láttak még horgászt, másrészt meg keményen küzdenek a légköri lét ellen. Na, lassan itt a szákolásnak az ideje. Aha. Kicsit megszoktatjuk a levegőhöz. És a miénk. Tökéletes akadás, szájszélébe hibátlanul, jó bele a porcos részébe. És ez egyszerű kivenni. Így. Szépen. Íme egy gyönyörű, hibátlan, egészséges pontja Connecticut folyóból. Kicsit mérges, vagy kivettük egy kicsit a vízből. Hát azt mondanám, hogy ez még inkább a kisebb fajtából való. Ennél azért gyakrabban fogok nagyobbat is. Igazából az élmény számít, és nem a méret. Abból megvan bőven.
A vadvízi horgászat aranyszabályai itt is ugyanúgy működnek, mint a világon bárhol másutt. A sikeres horgászat legfőbb titka az a jó helyválasztás. Már horgászat közben, illetve a fárasztás közben említettem, hogy jócskán találunk akadókat a meder közepében. Ha körbenézünk egy kicsit a part mentén, azok a kidőlt fák ugyanúgy megtalálhatók a meder belső részében is, ami nevezetesen a Connecticut folyónak egy mellékága, mert velünk szembe egy kisebb folyó ömlik bele, ezáltal létrehozva ennek a mellékágnak a legmélyebb gödrét, ami kb. Olyan vízszintől függően jelen pillanatban olyan 5-6 méter mély. Viszont, ahol itt horgonyzunk, ami szerintem nem mélyebb, mint körülbelül egy 80 centi, 1 méter mély, innen tőlünk balra látható egy nagy tökleveles rés, ami hát kiváló rejtőzködő, táplálkozó, illetve élőhelyet hoz létre a pontyok számára. Mivel rendszeresen horgászom itt, így kitapasztaltam, hogy a nap különféle részében hol tartózkodnak, és tulajdonképpen a dolognak van is értelme. Naplemente után, éjszaka, illetve kora reggel mind kijönnek itt a sekély vízbe, és keresik a táplálékot a töklevelesben, és ahogy reggel olyan, hát az év időszakától függően 10-11 óra felé a nap elég magasra megy, és a fény elkezd őket zavarni a sekély tiszta vízbe, mind visszamegy a mély gödörbe. És 11 óra felé, amikor már élénkül itt a halóforgalom, már megint ahogy jönnek, szinte döbbenetes, hogy ezeket a nagy pontyokat az erőteljes hajóforgalom ellenére a mély gödörből lehet kihúzni. És ahogy a nap lemegy, illetve főként kora reggel, itt a hajótól néhány méterre bármilyen nagyságú és méretű pontyot megfelelő technikával meg lehet fogni. Az elmondottakból talán jól látszik, hogy sikerült megtalálnom a környék talán legígéretesebb pontyfogásra alkalmas helyét, azonban a megfelelő stratégia választása és alkalmazása nélkül itt se gyakran akadna a horgomra hal. Na, ez is húzza szépen. Ez az. Megvagy, megvagy. Megállt, ez nagyobbnak tűnik, és ez folyamatosan húzza, tehát nem csak rendesen beleállt itt a bot, és ahogy eddig is csináltam, egyből próbálom közvízbe fölhúzni, hogy elkerüljem a fenéken lévő akadókat. Ez az, ez nagyon szépen vontatja magát, és megy ki jobbra, onnan jött a kapás, ez már azóta legalább egy 60-70 métert elment jobbra, és ilyen távolságból azért nem nagyon tudom kontrollálni az irányt, de szépen lassan, biztosan azért tudom fölfelé húzni a törésvonalon, ami itt előttem. Annak ellenére, hogy jó mélyre megy, de egész szép lassan megy. Talán egy akadó van itt bennem, és ha szerencsés vagyok, akkor azt ki tudom kerülni, de úgy tűnik, hogy már túljött a hal rajta. Nem nagyon feszítem, de jó súlyosnak érződik, ez nem lesz kicsi hal. A fonott zsinór meg az erős bot miatt azért könnyen lehet túl sok erőt kifejteni a hal szájára, és esetleg kitépni a horgot, ezért inkább, ha a hal is egyetért a tervvel, akkor azért óvatosabban dolgozom. Na, föl is jöttünk a víz felszínére már. Innentől kezdve, ha nem lesz valami nagy gabesz, akkor ebből a halból újabb szép fotó lesz. Ajjajjajjajjaj, és ez nem kicsi, de nem ám, jó van. Ezért már érdemes volt ma kijönni. Hát még egy-két szava volt a pontynak a tervem ellen, úgyhogy itt állt neki keményen fickándozni a végén. Amilyen jól hagyta magát itt tutajoztatni az elején, most átment egy kis minimotor csónakba, mert nem akar itt engedelmeskedni annak, amit szeretnék, de hát előbb-utóbb csak nyerőre vesszük itt a figurát. És a hajóról továbbra is vigyázni kell, hogy a
hajoljon ki a szárazra, és ne immegyünk be a szárazból a vízbe. Nagyszerű. Ez az, barátom. Gyönyörű. Hú, ez szép hal lett. Elképesztő ez a csali, már a másik gyönyörű halat adja mai nap folyamán. Hú, az anyját, ez egy jó súlyos példány. Ez már itt is jónak számít. Ez szerintem 15 körül lesz legalább. Hatalmas nagy szája van. Nagyon nagy hal. Színéről érdemes még beszélni. Gyönyörű kristálytiszta vízben élnek. Egészen sötét a hátuk. Ugye a tiszta víz miatt ugye beleidomulnak a sötét színű ajzatba, így fölülről a ragadozó madarak sokkal kevésbé látják meg őket. Ennek én láttam már halássast, kisebb példányokat kikapni a vízből, és hát nyilván ez a legjobb védekezési módszer a hal szempontjából. Ideje visszaengedni ezt a gyönyörű 1 méterhez közelítő példányt. Nem kevés időbe tellett, mire összeállt a mostani végszerelék és csalizási stratégia, amivel tényleg megbízhatóan és rendszeresen tudok fogni nagyon szép halakat. Kezdetben folyamatosan gondot okozott, hogy a szerelékem teljesen gubancosan jött ki. Hát annak ellenére, hogy elvileg ugye ez egy gubancbiztos összeállítás volt. Hát nem értettem a dolgot egészen addig, amíg le nem küldtem egy kamerát, és utána megdöbbenve láttam, hogy micsoda rajcsúr folyik a végszerelék körül. Hát nem is sejtettem volna az a rengeteg kis halat, ami szinte a megérkezés első pillanatától kezdve próbálja cibálni és szétszedni a végszerelékemet, és előbb-utóbb még a bojlikat is teljesen csontig levették, és természetesen, mire kihúztam a szerelékemet, egyetlen egy kapást nem okoztak. A kis halak nyüzsgése előbb-utóbb odavonzotta a ragadozó halakat is, sügeret, naphalakat, harcsát, és hát fogtam bizony csukát is a pontyos végszerelékemmel már. Hát első lépésként el kellett hagyni teljesen a lágyhorog előkét, hogy a kis halak ne tudják visszagubancolni a horgot az etetőkosárra. Hát ezért én félmerev vagy teljesen merev előkel zsinort használok, amit lecsupaszítok az utolsó 2-3 cm-re, hogy a horog vissza tudjon fordulni a ponty szájába. A következő fontos lépés a csúszó végszerelék helyett a fix végszerelék választása volt. Ennek oka az, hogy a hajó állandó mozgása miatt a fonott zsinort lazára kellett hagyni, és a halnak saját magát kellett, hogy megakassza. Ehhez én egy fix ólomkaposba rögzített 70 g-os Rocket Feeder kosarat használok. Ez a kosár megtöltve olyan 150 g, és nagyszerűen tartja azt az etetőanyagot, amit jól működik, aminek viszonylag laza a szerkezete. És akkor elérkeztünk a legkritikusabb ponthoz, a csali választáshoz, mert szükségem volt egy rendkívül strapabíró, a kis halak folyamatos szibálásának ellenálló, és az igazi nagy halakat megváró csalira, mivel előbb-utóbb a kis halak még a legkeményebbre főzött bojlit is szétszincálták. Hát ennek az elvárásnak tökéletesen megfelel a Specicorn Mega és Speci Tiger kombinációja, jelen esetben a Speci Tiger kókuszízesítésű felül, illetve a Mega Specicorn ananászos ízesítésű alul. És hát ezzel fogtam az előző 2 halat is, és küldöm vissza, hát jön a harmadik is rá.
Na, hát nem kellett soká várni, hogy a spécikorn, mert a kókuszos tiger meghozza az eredményét. Ismét gazdára találtak. Ugye ahogy számítani lehetett rá, mert még a nap viszonylag fönn jár, ugye a mélyebb vízből jött, és most próbálom megint a középvízbe fölvenni, vagy fölhúzni, és megint ugye ez a rövid, erős Nevis Trinity bot nagyon jó szolgálatot tesz. Amikor partról horgásztam, szerettem a hosszú botokat, de hát hajón nem férnek el. Hajóval úgyis közel tudok menni a halhoz, tehát nincs szükség óriási dobásokra, viszont kell egy erős bot, amivel bármilyen körülmények között jól tudom a halat kontrollálni. Na, ez is egy szebb példány lesz. Kezdi megadni magát, és előbb-utóbb szákvendég lesz belőle. Megpittyed egy kicsit, és a miénk már is. A végszerelék kapcsán egy fontos dologról nem esett szó, pedig a horogválasztásról. Az elején apróbb horgokat használtam, és viszonylag sok halat vesztettem, és átváltottam a nagyméretű horgokra, mert az ilyen nagyméretű szájakhoz nagyméretű horog illik. A Garner Muga 4-es horgok tökéletes akadást biztosítanak. Itt minden hal ilyen szép, hibátlan, érintetlen, mert rajtam kívül horgászt nem igen látnak. Remélem sikerült némi bepillantást nyújtanom az amerikai pontyhorgászat fortéjaiba, amiből talán otthon is tudnak néhány ötletet hasznosítani.